Majd mondjuk, mit csináljak. Oké, már elvileg megy. Remélem tényleg. Na. Üdvözlök mindenkit! Ez itt a egy pólóba bújós videó. És most szeretnék egy sminket készíteni. Először lealapozom az arcomat ezzel a... először megkrémezem egy hidratálóval. Nem, összefogom a hajam először. Jó magasra szeretem fogni. Most ugyan egy kicsit mosatlan, de... Igen, szeretem jó szorosra, minél szorosabbra. Itt ezt a hajgumit használom, ami a jobb kezemnél van az ágyon. Így jó is lesz. Sehol nem puklis, hál' Istennek. Igen, rácsavarom a hajgumit minél többször, ahányszor csak tudom. Így jó, meghúzom. Igen, így jó. Jaj! Egy kicsit durva vagyok, de szeretem, jaj. Jó, most bekenem. Kicsit fáj a fejem, ilyenkor ilyen kínai masszázs alkalmazok. Most pedig bekenem hidratálókrémmel az arcom. Ez egy Himalája hidratálókrém. Csupa növényi dolgokat. Nagyon jó illatom. Nem kell egy... Jaj, ne tegyek már ennyit. Az orrom mindig nagyon kiszárad. Nagyon szeretem mint a furkasírt kennék rá. Jó, bőven, mert nagyon száraz. Rendkívül száraz a bőröm. Igen. Még nincs kész. Még több helyen vastagon. Ilyenkor a felesleget megitatom. A pólómmal szoktam felítatni az orrom. Így kész is vagyunk. A következő lépés az alapozás. Igen, egy nagyon kicsit nyomok csak az ujjam hegyére, ebből az Avonos folyékony alapozóból, nagyon kicsit, így ennyit, és azt eloszlatom az arcomon. Igen, ott az orcákon, teszek egy kicsit az államra, és a homlokomra is. Sokkal jobban elkenem ennél, teljesen kifelé irányuló mozdulatokkal. Igen. Most megfogom a korrektoromat, azt a fehéret az Avontól, és eltüntetem a szem alatti karikákat. Nem dugom ki nagyon. Jaj, néha nem tudom bemérni, hol a szemem. A másik szem alatt is, csak keveset, mert nem nagyon följebb van a szemem ennél. Jó, így, igen. És az ujjammal eltapogatom. Ennél jobban eltapog. Jaj. Szeretem a piros posgás az arcom. Igen. Ezután jöhet egy kis pirosító. Az Essence-nek ezt a barack színű pirosítóját. Ja, nem, először lepúderezem az arcom, majd elfelejtettem, és nagyon könnyezik a szemem. Hajtunk a póló szerintem. Nem kérnek nagyon sokat, kicsit ott tapogatok. Igen. A két orcámra, nem teszek nagyon sokat, mert nem olyan rossz a helyzet, azt hiszem. A nyakamra, hogy ne üssön el nagyon az arcom színétől. A homlokomon még egy kicsit eltapogatom, így. Jó, rendben, kész. És most jöhet a pirosító. Csak óvatosan beleütögetem az arcomba. Ott.
Igen. Aztán elkenegetem a kezemmel. A következő a szemöldököm lesz, egy ezt az eszences szemöldök ceruzát használom. Óvatos, puha mozdulatokkal, nem erős vonalakat húzva megrajzolom a szemöldököm hiányzó részeit. Most a másikat, ez jó. A másikat is megrajzolom, csak óvatosan. Nem túl... Jó, így kész. Igen, jöhet a következő a szemhéj puderezés. Egy ilyen Makeup Revolution-ös palettát fogok használni, amit kicsit nehezen tudok kinyitni. Nem szeretek esetet használni, ezért szeretem az ujjaimmal beletapogatni a színt a szemembe. Először egy ilyen barnás, egy ilyen bronzos színt választok, és felaplikálom az ujjammal. Igen, de a szemhéjamra. Aztán a másik szemhéjamra is. Bőven. Igen. Igen. Utána a füstös szemeket szeretnék, úgyhogy feketével megcsinálom a külső V-vonalában. Ez egy parti smink lesz. De hogyha a másik kezemmel, mert ezzel jobban hozzáférek. Igen, ez kész is. Most jöhet a szempillaspirálozás. Egy ilyen lovely rózsaszín szempillaspirált választok. Nagyon jó, ajánlom, olcsó. Szeretek csak így belepislantani. Óvatosan jöhet a másik is, csak keveset használok, mert nagyon frankó pilláim vannak. Így kész. És jaj, néha nem találom bele. Oké, most már csak a száj van hátra. Először leszoktam egy... nem tudom kinyitni, néha egy ilyen erős rózsaszín rúst választottam. Azzal fogom magizsosni. Jó csókosra. Úgy hiszem, igen. Utána szeretek egy kis szájfénnyel is dolgozni. Jaj, elzöltem. Inkább... elég... De jó íze van. És kész is lennénk. Ez volt a mai videó. Köszönöm, hogy velem tartottatok. Sziasztok! Ja, ez a végeredmény.